Hello, sziasztok, MSR vagyok, és amit látjátok, megvettem az IS-7-et, bizony. Na hát, mit lehet tudni erre a tankról? Még én is sem mentem vele, tehát igazán azt szeretnék most így menni, mert lehet, hogy akadni fog, nem tudom miért, most egész alszok miután. Hát mit lehet tudni az IS-7-től? Itt szembántok vele. Mit kell tenni? Na, első feladat. Ezt lőjétek, de ha már így áll, akkor itt abban, hogy már nem kicsi. Akkor, tehát akkor max, hogyha erősebbet hagyjuk, ezt a részt kell lőni, itt a lámpát. Ha meg szemben, akkor meg úgy, hogy két lámpát érdemes. Vagy hogy az alsó lemez. De az alsó lemezben rajta akkor csak a lámpa. Aztán itt tornyon fronton, vagy akkor itt a kupola még nem gyöngel, csak hogyha már így van a tornya, akkor látod így rá a kupolát, tehát így oldalt itt a kupola részét. Mind a két oldalt. Aztán segbe jössz, ezeket a két kicsi lemezt lövöd, akkor elvileg kigyullad, meg elvileg itt. És hát az oldalon az látjátok 150-es, szóval nem olyan gyönge. Csürge is, tehát 60-at tudna még hoz, nem biztos annyit, tehát 40-ekkel fog repeszteni, de nagyon profi. Ágyi, azt tetszik. Na most. Igen, látjátok kicsiket, tehát a suszázat, azt is kifejlesztettem. Na. 135-es ágyi, tehát 490-es hátrás sebzés, ami perfekt. Átütés az tökéletes nekem. Igazából ez így tökéletes, ahogy van. És hát remélem majd tudok vele replayeket, és bemutatni, hogy jó csatáim vannak vele. Majd kipróbálom. Na hát, sziasztok!